Sziasztok, itt Miharu és Genshin. No, már nagyon vártam a 2.0-ás patchet, úgyhogy úgy döntöttem, hogy ezt egyedül fogjuk felfedezni. Egyedül. Együtt. Szóval, együtt fogjuk felfedezni. És kijött az a karakter, akit egy teljes éve várok. Amikor beregisztráltam a játékba, annó, le is némítom magam, mert jönni fognak itt az üzenetek, már most érzem előre, egy pillanatot kérek. Nem az ideálist akartam megnyitni. Ne zavarj, hang ki, teljes némaság, okés. No, szóval, számomra is megcsinálhattam volna, de most már... Most már mindegy. Szóval. Kezdjük el a játékot. Stream szoba. Launch. Genshin. Közben bezárok minden ilyen felesleges programot, amit meg szoktam nyitni, de... Nem kellett volna, hogy megnyissam. Mert hát minek? És kezdődjön a Genshin. És nagyon remélem, hogy ki tudom pörgetni a karit. Úristen! Szóval, amikor a játékot elkezdtem, akkor láttam egy videót ugye a játékról, erről a karakterről. És mivel Catching az én fő ADC-m, vegyük így. Ezért nagyon-nagyon várom. És nagyon akarom, hogy kipörgessem. Most szivatsz. Jó, hát ez nem sok. Gyors az internet! Lecsapkodjuk. Egyébként már lefrissítettem, úgyhogy... Júj! Nagyon-nagyon világos van. A játék így izomból bele az arcomba, de hát no problem. Jó, hát akkor ezt most megvárjuk. Elég gyorsan meg lesz. Úristen, de várom. És kívánjatok nagyon sok szerencsét. Gyerünk, tölts! Töltöse. Ugye nem tudom, ki játszik még ezzel a játékkal, azt tudom, hogy nagyon-nagyon sokan. Ugye nem régen volt Mondokon is, és a Mondokonon is nagyon-nagyon-nagyon sokan voltak beöltözve Genshin cosplaybe, Genshin-es karakternek. Úgyhogy ez egy extrém népszerű játék. Annyit kell tudni, hogy aki még nem látta az előző videómat, és akkor csak ebbe a videóba bukkant és kattintott rá, hogy a játék ingyenes. Teljes mértékben telefonra, PlayStationre, illetve ugye PC-re lehet letölteni. A telefonos akkunt és a PC-s akkunt összekapcsolható, tehát az azt jelenti, hogy én most itt játszok gépem, tök király, stb. De én már reggel megnéztem, hogy azt hiszem, ugye ma reggel indult, ugye hajnal 5 órakor az új 2.0-as patchnek az élesítése. Én előre letöltöttem, szóval csak egy ilyen plusz kis lófittyet kellett tölteni, szóval előtte meg 16 gigás volt a patch. Szóval, igen, tehát a telefonra is ugye le lehet tölteni, és ugye ahogy játszol a telefonon, vagy akár itt számítógépen, ahol abba hagyod, ott tudod tovább folytatni a telefonodon is, útközben, stb. És vice versa, tehát ahol abba hagyod a telefonon, és ugyanitt lehet ezt a játékot folytatni, méghozzá a gépen. Ez zseniális. Egyébként, amikor járok haza, ugye vidékre, akkor belépek, amikor unatkozok, akkor a vonaton, belépek telefonon, és ugye játszom. Illetve otthon, ugye este is megcsinálom a telefon. Na szóval. Oké.
Nem tudom, miért csináltam, de most jól esett. És megnyúlt az új. Az új, megnyílt az új hely. Úristen, ezeket fel kell fedeznem! Mert még nem. Nyilván, hajnal 5-kor kezdődött. Viszont előtte megcsináljuk ugye a küldetéseket. Az nagyon-nagyon fontos, ugye, mert jár érte a... Itt is 1, 2, 3, 4. Jár érte a... Aj, de világos! Jesus! Jesus! Jár érte a ponti. Achievement. Már is achievementet? Aha. Király. Ugye ebből a gemekből lehet pörgetni a karaktereket. Ezeket ugye free to play akár a LOL, de lehet ugye nyilván itt a LOL-ban is RP-t, itt is lehet vásárolni ezeket a gemeket. Oh, thank you very much-ka, Genshin! Adott egy jó pár, úristen! Hú, adott egy jó pár cuccot, és megnyílt Inazuma. Nagyon, nagyon, nagyon várom. Ugye van egy fő karakterünk, amit a legelej... Úristen, de jól néz ki. Gyerekek, én itt szétfogok... Ajaka! Kamisato Ajaka! Ez az! És ugye lesz majd még, ugye, még tovább is, amik várhatók. Yomiya és Sayu. Remélem jól letettem ki a nevüket, szóval sorry, ha mégsem. Őt. Őt. Igen, őt. Ez Catching-nek kell. Catching a főkarim. Amint, hogy úgy értem, hogy őt használom mindenre, őt szétcsapkodom mindent és mindenkit. Lesznek itt cuccok. És nagyon sok elektro karakter lesz, tehát én nagyon-nagyon ugye Catching ugye szintén elektro, tehát karakter. Ugye áramos képessége van. És új bosszok meg minden. Igen! Yes! Igen, ezek csak az infók, stb. Igen, igen, nálunk ez hajnali 5. Igen. Türü Arkon. Na jó. Hello. Mi van még? Oké. Ezeket most nem érdekelnek. Ja, hogy igen, meg kell csinálni a küldit hozzá, igen. Nyilván egyértelmű, hogy hozzá is. És ki lehet próbálni? Ningguang örök kedvencem. Tehát, hogy nekem a karakter megvan, már nem sok kell is C6-os lesz, ami azt jelenti, hogy ha egy karaktert kihúzol, ugye kipörgetsz, akkor utána még tudod, hogyha még többször is kipörgeted, akkor annál jobban erősödik, ugye egészen 6-os szintig, idézésen, hogy 6-szor kihúzod. Vagy úgymond 7-szer, tehát először, oké, és aztán még 6-szor, akkor ugye mindig kinyílik egy egyéb képesség, amivel erősödik maga a karakter, és Ningguangot nagyon szeretem. Hát őt nem használom, úgyhogy Chongyun, de erős karakter, csak nem szoktam használni, nem tudom, miért, de nem szoktam. És itt van Yanfei, de imádom Yanfeit, fő DPS Catching mellett, ugye tűző képessége van, és az elektromosság és a tűz képesség együtt robbanó hatást vált ki, úgyhogy ők ketten széjjel tarolom. Oké. Okay. Ki kell nyifantani? Oho. Na, teszteljük le. Ajakát. Nem játszottam még vele soha. De ugye minden karaktert, az a lényege, hogy mielőtt még kipörgetnéd, és tetszik a karakternek a mechanikája, stb., akkor a játék ugye nyilván ad ugye ingyenes gemet, arra, hogy, hogyha tetszik, akkor megpróbált kipörgetni, ad egy kis szerencsét hozzá. Úristen, egy éve várlak, egy éve, és milyen ilyen... Oh, az a kard... Oké.
Nem tudom, milyen kép... Nézzétek! Jég! És ugye azért van mellette Barbara, ő mert ugye víz típusú karakter. Nem, nem bírok petelni vele. Jaj! Úristen! Ennyi volt? Hát ez de... Ta-ta! Nem tudok mit ezzel szólni, úristen! Kell ez a karakter. Ja igen, és ugye, ha készen van a teszt, akkor ugye ad hozzá még gemet, meg ilyen plusz cuccokat. Ja, nyilván Ninguangot is ugye, mindent ki fogom most nektek próbálni. Én nagyon-nagyon szeretem Ninguangot, tehát én ezt már... Ő volt a legelső karakter, akit kihúztam. Igazából geotípusú, tehát földtípusú karakter. Hogyha átmész a pajzson, ugye pajzson? A kapuján. Akkor... akkor ugye plusz... damage-et ad, és ugye meg is csapkodja őket. Nem tudok. Ja, most azon vagyok. Nem szóltam egy szólt se. Néha így még a új billentyűvel még szerencsétlenkedek. Nagyon szeretem egyébként ezt a karaktert. Jaj, szegény. Hú, de gyorsan lehet vele csapkodni. Nyilván nagy aka az ugye DPS nyom, tehát nagyon-nagyon erős. Hát nem sok kellett a széléhez. Szegény. Úgyhogy Geo Damage, ugye földtípusú karakter. Tehát és ilyen kis kristályokat használ. Nagyon-nagyon ott van szakmailag, én nagyon szeretem, szóval, hogyha olyanra van szükség, akkor ugye... Na nézzük, ugye ő is jeges típusú karakter, ugye Ayaka is szintén jeges típusú karakter. Jaj. Uhuhuhuhuhu! Ugorj. Oké. Okay. Miért nem használom ezt a karaktert? Pedig megvan. Mindjárt egy olyak helyet vagyok oda, tehát látszik most a lejjebb ebben a lelkesedés egy kicsit. De ugye szeretném ezeket a plusz cuccokat ugye megszerezni. Beklémeljük, oké. Yanfei az egy isten császár karakter, tehát én azt nagyon... Tehát Yanfei... Nem, hát ő egyedül is van. Tehát full egyedül van, tehát nincsen mellette izé... Jézus Isten, gyere le! Nem csodálom, hogy azért imádom, tehát hogy... Jé, hát tetsz, Istenem!
Valaki itten kételkedik. Istenem, nekem is ekkorákat csap, értitek? És... És ki... És látjátok, itt is van olyan fejt, szóval... őt nagyon-nagyon... Őt is ki akarom húzni. Nagyon. Tehát, hogy mindjárt mutatom nektek, mire gondolok. Tehát, amikor többször kihúzol egy karaktert. Tehát Constellationbe bemegyek, és egyszer, kihúztam egyszer, ugye akkor meglett a karakter, és ugye még kihúztam utána még kétszer. Tehát még szeretném azért négyszer kihúzni. Ningguang ugye kihúztam egyszer, és aztán még háromszor, szóval még háromszor kiszeretném. Catching, őt imádom. És a legutolsó karakter, akit kihúztam, ő, tehát ő nagyon jó képességekkel rendelkezik. Kaidera Kazuha. Na de! Nem ide akartam jönni. Kezdjük el. Kezdjük el a küldetést. De miatt még elkezdenénk? Természetesen ezért. Jól ide jöttem. Jaj, akik megtámadtak. Jaj, hát nem érdekel. Nem érdekel minket. Ja, meg kell védeni a ballont. Oké. Okay. Ugye? Az a lényeg ennek a küldetésnek... Menj már! Szóval, hogy a balon ne dögöljön meg, szerencsétlen... igen. És ezeket a... Amikor ilyen három kis lófitty van mögötte, akkor nagyon erőseket tud csapni. Csak szólok. Ugye eltűnik, jaj, ne tűnj el! Ejjj, túl közel mentem. Sejtettem. Nélküle is, de... aha, hogy arra kell menni. Jaj, lehet, hogy közel vagyok. Ha már elhasználhattam volna izét, most már mindegy. Csapkodjál! Nem tud tovább menni a bigyó, és idáig kell bekísérni biztonságba a bigyót. Istenem, ezt a játékot, úristen, nagyon élem. Nem. Hát ezt én minden nap megcsinálom. Minden nap ugye ezt... Nem. Jó! Imádom. Tehát nem tudok hozzászólni. Ezt a játék. Én ezt... egy ponton azért vannak... Oké. Látjátok? Tűz és elektromosság robban. És ennek a karakternek az a nagyon jó képesség van, hogy összehúzza a cuccost, az ellenfelet, illetve amilyen damage-et kapott utoljára, tehát elementál damage-et a ellenfél, azt még ugye rásebzi. Tehát... Töröpöpöpör! Oh, de szegénykék meg fognak halni! Gyertek! Hajime! Van még? Persze. Oké, várjatok! Nyugi, csihad nyugszik! Erős! Mi volt még? Van itt minden feszett? Nem. Szedik el a kis cuccokat, amiket dobnak ezek a bigyókák. Ott van még egy küldi, meg itt lent. Jó, akkor megyünk le. Elég gyorsan meg szoktam csinálni ezeket a küldetéseket. Már most azért is nagyon begyorsítok, mert nagyon-nagyon kell ez a karakter. Az új. Ajaka. Kamisat Ajaka. Na az ott, aki ott van mög fölötte. Na az ott meghal. Nem ez a küldi. Hanem ott szirtán lesz kint.
De ez kell. Az anyádat. Catching, köszönöm szépen, hogy hozzájárultál a... És ugye catchinget, meg ajakát összerakom, mert olyan csúnya dolgok lesznek itt, hogy... Hogy itt nagyon csúnya dolgok fognak történni. De most felrepült. Ne repülgessél ott fönt! Gyere le! Gyere le! Na. Megholt. Ja, hát igen, most egy kicsit elrontottam, mert széltípust összekeverni széltípussal nem sebzided. Üssekovics. És ugye hát vannak support karakterek, tehát ugye az a széltípusú karakter is az, de ő nem healer. A Jean viszont healelős karakter. Ha csapkod, healer, az ultia healer, nagyon szuper. Jó! Oké. Okay. Illetve Catchingnek is egy olyan a fegyvere, hogyha megsérül, híleli. Ja, ez robban. Oké. Okay. Na, az összes küldetés megvan. Leadjuk őket. Mármint úgy értem, hogy ugye ezért is, hogyha megcsinálod az összes napi küldetést, akkor ugye ad a játék még pluszba gemet. Oké. Okay. Nem. Mi? Nem csináltam még. Ja, de hülye vagyok, hát van még egy. Ajjajjajjajjajjajjaj. Igen, ezt kihagytam. Már nagyon végezni akarok, hogy csináljam a izét. A küldetést. Egy éve játszok egyébként a játékkal. Tehát nem, annyira nem olyan sok ideje. Tehát azt, ha azt nézzük. Oké. Okay. Hol kell menni? Oké. Okay. És ugye, ahogy felfedezed a térképen a különböző cuccokat, ugye nyilván oda tudsz teleportation-ölni. Teleportation. És ugye itt az olyan típusú karakter, mint Ajaka, az át tud menni a vizen. Vágjátok, át tud menni a vizen. Na, ez nagyon. Gyere ide, rákot akarok. Oh. Víz és elektromosság. Jajajaj, valami megtámadott. Ja, mi jeges. Oké. Okay. Állj. Nyugszik, fekszik. Ugye ennek ugye a pajzsát egyszerűbb elpusztítom, ugye fából van és szétégetem. Na, hát ennyi volt. Na szóval most már visszamegyünk az emberénkhez, megmondjuk neki, hogy oké, okay, legyőztük, oké, okay, csá-csá-csá, azt Ajaka! Jaj! Ajaka, gyerünk! Csapjad neki! Csapjad neki, Ajaka! Tudupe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 p
De mi visszamegyünk a fővárosba, most le lehet adni. Igazából most jelenleg két főváros van. Liyue és ugye Mondstadt. Ugye most jelenleg Mondstadtban vagyunk. Ez ugye mondod, hát emberek vannak mindenhol. Tehát csak Liyue az... itt van.
a nagy kikötő. Úgyhogy ez itt China, itt meg nem tudom, középkor. China is középkor, de mégis jó van, igen. És ugye ő itt a fő karakterünk. Ugye vele kezdjük el a játékot, tehát az ő sztoriát játsszuk. De nyilván csomó karakterünk lehet ezen felül, meg belül. És ugye ezeket a BP level szinteket is lehet minden hónapban gyűjteni. A lényeg az, hogyha megvan, ugye minden szintért ad egy csomó plusz jó dolgot, ugye aranyat, stb. Stb. Nyilván lehet vásárolni is. Ugye 10 dollárért, ami 4000 forint jelenleg. Ugye? Ja, igen. Most jelenleg, most azt számoltam, hogy mennyi már egyébként meg lehet venni, ez mindig fix egyébként. Napi árfolyam szerint itt legalábbis itt azért, de most általában 4000 forintért lehet megvenni az alsó szintet, és akkor nagyon sok még plusz dolgot kapsz, meg 680 gemet, meg mit tudom én. Én minden hónapban kihúzom level 50-ig, úgyhogy, de ez nem befolyásolja, hogy... Jaj, nem akartam lerakni a játékot. Basszus, leraktam a játékot, bocsi. Oké. Okay. Na! Oda kell eljutnunk. Így-e? Ezeket fel kell fedezni. Alig várom, hogy bemenjek. Atéke. Oho! Új cucc! Energy recharge, az nem ér kell. Jaj, csak ilyen sima izé, bigyóló fitty. Aha, ez meg challenge. Azt fogjunk ezt kegyütni a nyakának. Azt a... Jó. Jó, oké, megoldjuk a problémát. No problem. Szóval, kezdjük el a küldetést. Hová kell menni? Hát a Liyue-be. Na, meglátok, hogyan néz ki, ha az előző játékban, előző bemutatóban nem láttátok esetleg, sőt, biztos nem láttátok, mert ott alapkarakterekkel ugye mutattam be a játékot. Úgyhogy... Ó, kicsit beszaggatott. Innen veszük fel a küldetést. Chinatownból. Olyan éhes vagyok. Érzem alattam a kínai kaját. Ez az... Jó van, oké, haladjunk. Ja, igen. Az előzőnél is az volt, hogy ugye egy másik karakterre betalálkoztunk, és ott... ugye, hogy el akarunk jutni Beidouval a Inazumába. Érdekes, Beidou sosem esett ki még, úgyhogy egy pedig nem nehéz kihúzni. Elektromos típusú karakter ő is. Oké. Jó, szét goodbye, menjünk! Well, I guess it's time for you to bid farewell to Liyue Harbor. Now that I've delivered my message, I'll be heading back. Okay, thanks for coming all this way to let us know. Just following orders. I'll see you two aboard the Alcor. Okay, menu. És elkezdődött. Yes! Okay. Mi? Jó. Ugye ki kell mennünk a szélső hajóra, a Beidouhoz. Ugye ő meg kint állomásoznak. Ah, nem tudtam elkapni. Pics. Már repültek. Elrepültek! Jó van, nem baj. De ilyes lettem. De jó kínai illat van. Tojásos rizs. Ah, ezek kellenek.
Á, nem tudtam elkapni. Nem jött össze. Mindegy. Bemennem. Oda. Tehát elméletleg, hogyha onnan, nem elméletleg, onnan egyébként legelőször oda másztam föl, és oda mentem le. Na hát ez most nem lesz. Most csak így lerepülök. Habár a catching-gel megcsináltam volna, hogy felugrok a képességével le, de mindegy. Itt szoktam mostanában egyébként, mert bőven odaérek. Úgyhogy no problem. Bárá, ott van Beidou, ott áll. Ott van fönt. Fel, betörök a hajóra. Csá. Oké. Ah, you finally made it. All these years, come rain or storm, the Crux fleet has never suffered a delay. If it were anyone else, I might have set sail already. Don't look too serious, I'm only joking. You're just on time. The crew have just finished making final preparations. Well, now that everyone's here, we set sail for the land engulfed by storm and tempest. The nation of eternity. Anchors away! Yay! Menjünk már! Uh-oh. Esik az eső. Elindultunk! Vagy még nem? Induljunk már! Kazuha! Hello! Csá! Tudja, van, míg ebbe az beüt. Úristen! Nagyon régóta várok erre! Oh my! Oh my! Na? Na? What? Ezt a karaktert is meg lehet szerezni? Yes, igen! Oh, hi! Ho-ho! Hi! Na! Meggondoltok rosszra. Toma! Hello, Toma! And it appears we have a couple of stowaways. Or perhaps I should say, honored guests. You can blame your almighty shogun. The tempests around Inazuma have been growing all the more fierce lately. Though the fleet was fully up to the challenge, the inclement weather still caused some delay. Now then, let me introduce everyone. This is Toma, a trade partner that I've gotten to know recently. Okay. You don't know how long I've been waiting to see you. Toma, milyen képességű karakter? Nem látom a kis... Tűz! Ott van! Ott! Ott. Tűz típusú. Oké, okay. Nice to meet you, Toma. Hello, Toma. Tűz típus. Ajaj, a fej az... Csak nem. Nem sok egyébként fiú típusú karakter van, de ez jó. Ez jól néz ki. Így is, úgy is. No need to worry. I'm sure we'll get along just fine. Good. Then if it's all settled, I'll be going.
I wouldn't want to be caught with my sails down here. I do have a wanted fugitive on board, after all. Oh, right! Kazuha! Until next time, traveler. Remember to give it your all, no matter what perilous storms you may encounter. Fair seas, Captain Beto! Bye-bye! Cha! Cha! Now then, first things first. We need to go get you registered at the border checkpoint. Simon thought we were supposed to be keeping things on the down low. Are we just gonna walk into the government's hands? Don't underestimate the reaches of the Sokoku Decree. You wouldn't be able to avoid inspection even if you tried. So we have to play by the rules, even if we're kind of bending them. Okay. Oké. Okay. Quest complete, ugye nyilván is akkor menjünk a következő. És ugye itt egy catching-et fogom használni, tehát tisztább jelen, mint hogyha... Oh, gyerekek, hol vagyok most? Azt már... Oké, oké, oké. És már itt már tudok teleportálni? Hol a... Felvesszük, jó? Mert hogy... Ja, hogy ja. My god. Oké. Okay. Nem tudom felvenni. Na jó. Na mindegy. És ahonnan jöttünk, ugye az ott van a túloldalon, ugye látszik is. És ott az a nagy óriási hegy, ott, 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 ott. Ott már szerintem jártunk az előző videóban, vagy nem? Nem, várj, nem jártunk. Annyit játszottam vele, hogy nem tudom, hogy mit mutattam meg, de szerintem csak az elejét mutattam meg, hogy milyen a játék, stb. Stb. Ugye és catchingnek is ugye ilyen a ugye a hátán lévő jel, mint láthatjátok. Ott van itt a nyakszírtnél. Ugye ő is elektro típusú karakter, és nagyon sok elektro típusú karaktert ki lehet majd húzni ebben a, ezen a résznél. Úgyhogy ja. Hello. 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 Your name, identity and the purpose of your visit. Oh. Except you, Toma. You must be new here. Excuse me? Please provide the information requested and also declare any goods you are carrying with you. Currently, only members of the International Trade Association are authorized to engage in the import and export of goods. Do you have... My apologies, but I'll have to ask you to... Here are the entry papers for your kind perusal. Okay. I just wanted to see what you'd say. Sorry about that. I see. Okay. Your papers are all in order. Welcome to Rito. So, where do we go next? The Outlander Affairs. Meguntam kattingatni. They only check entry permits here. If you want to remain on Rito, there's a process you have to go through with them. Sheesh. So it is super strict. Like everyone says. Well, let's not forget that to everyday folk in Inazuma, people from everywhere else are referred to as outsiders. As the word suggests, outlanders aren't very welcome in Inazuma with the Sokoku Decree in force. Not even on Rito, where they've established an outsider settlement. I like how you think. I've got a feeling we're going to get along very well. Now, let's head over to the Outlander Affairs Agency. Okay. Most of the current rules were put in place by the administration of Rito, the Kanjo Commission. The Kanjo Commission? Yes, one branch of the Tri-Commission of Inazuma, responsible for growing and managing the nation's wealth. You really haven't heard of it before? Zseniális. Alig várom, hogy úristen, felfedezzem ezeket a helyeket. Csak most ugye a kötelező kört le kell tudni, tudod, az ilyen beszélgetéseket. Jurika, na! You've completed the entry procedures, yes? And okay. Now you want to apply for residency, both of you? Yes, please. Aztán már, ha Juriko.
okay? The processing fee is 2 million mora. 2 millió! Million? For a processing fee? Are you serious? That's right. 1 million per applicant, which makes 2 million total. Don't worry. You can trust my math. Hyman wasn't so much quick. 2 millió morába kerül? Jó, hát van. Nem, ezt nem félek. Ma'am, these two here are good friends of mine. I think you'll find I'm one face you recognize. Ah, Mr. Toma, it's you. By way of courtesy, allow me to reduce it to 400,000 mora total. Thank you ever so much, Miss Eureka. Eureka. 2 millió mora. I think 600 mora should cover it if I'm paying on their behalf. I'll treat you to dinner too. How does that sound? De miért? Egyébként ezt még emlélem, hogy nem tudom, hogy miért nem követi a játék azt, hogy mennyi pénzünk van igazából, mert... Mindegy. Mert van. It's not as mind-boggling as you think. The processing fee is just a figure of speech. The way some here at the agency see it, the fees are easy money. So it becomes a question of how much they can make. Okay. So when the day comes that some poor merchant from overseas with more money than sense gets stuck here and needs to apply for residency... Then they'll milk them for all their worth! Exactly. It's at times like this that having a local friend really comes in handy. Yes, but when you're an outlander in Inazuma, far from home in this close nation era, there's very little that can be done about it. The most that overseas merchants can do to look after themselves is stick together. That's how the International Trade Association came about. So it's a trade association built by and for outlanders? Yep. And as well as advancing commercial interests, the association provides help, support, and structure for outlanders trying to survive on Rito. Essentially, it's an association devoted to both commercial excellence and survival skills. Aha! Sounds like just staying alive is an achievement when you're an outlander in Inazuma. I see. So this is the real purpose of your trip. Yes, given that you are outlanders, it's certainly a lofty aspiration. After all, the Raiden Shogun is the most exalted and revered one in all of Inazuma. She is a deity who reigns on high, while all other life gazes up in awe. Huh. I was going to say nothing is set in stone when it comes to who you will encounter in this world. Who's to say you won't happen to run into the Raiden Shogun one day after lunch? Uh-huh. And is that likely? Okay, I'll give it to you straight. I know of a way to introduce you to the Raiden Shogun. Mm-hmm. Really? Wow, the Rito Fixer's better connected than we thought. I mean, it will take all the resources I have at my disposal, but it could be done. However, before we get there, connections come at a high price, you understand? Not you too! No, no. In this instance, when I say price, I'm not talking about Mora. In fact, there's no real cost to search. If this is something you really... Jól van, gyerünk már! It keeps everybody happy. It's my own personal rule for dealing with situations. Kicsit tovább kattintom, mert nagyon sokat magyaráznak itt. Okay, mi a munkád? I get the feeling you're making me out to be some sort of crook. Never mind. Here's the situation. As I touched upon earlier, the members of the International Trade Association are constantly struggling to survive. Recently, things seem to have gotten more difficult than ever for them, so just go and check things out. See if there's any way you can help. The head of the association is called Caricio, and he's a good friend of mine. Oda kell fölmenni. Oda. Okay. Mit kell csinálni? Hello there. You must be seeking refuge with the International Trade Association. Ah, good. That's a relief.
You need to be careful, or you'll find yourself losing your savings all at once. We heard the association has been having some difficulties lately. Yes. Left, right, and center. Obstacles at every turn. But that... The Sokoku decree certainly makes things... But it's not the root cause of our woes. The Sokoku... No. What's really squeezing us out... Okay. Okay. Grubbers from the Kanjo Commission. Jó, gyerünk. Of the three commissions... That's right. They impose astronomical tax rate, unbelievable regulations. They just issued a new tax decree recently that, bam, for some reason, completely changed... Crystal Marrow. Something that most of us in the association... Jó, megoldjuk. One of the older Liyue merchants recalled that he once shipped a... So, in order to pay our taxes, we began... But then we found we'd only managed to create a bigger problem for ourselves. Okay. Now there's only one vendor who even has it in stock. Szóval gyerekek, ez uncsi, igen. A monopoly. Exactly. Igen. So this vendor keeps pushing the price up and we have no choice. Jó, hát az tax nálunk az ilyen áfát jelent, hogy vám vagy hogy mások mondjam. We've tried communicate, but this is a nation where the cries. Fel akarom fedezni a helyet, gyerünk. Right, and besides, I think this... Okay, well, we could try to... That vendor, I've actually done business with him in the past. Well, definitely... Hey, that's a pretty good idea. Since you're affiliated with the Associate... Ez egy jó ötlet lesz. Got it. Segítek! Csak gyerünk! Fedezzem már fel! I think I recognize you. Are you newer? So, what do you need with me? The sheer nerve. You don't go around asking questions. Trade secret. Got it? You know- This guy's got a bad attitude. Are you even buying? They're wasting their time. Hey, what's your problem? Get out of here. Go on. Tell them they're lucky to be buying from me in the first place. And they ought to be- What are we gonna do? There's no talking to this guy. Good idea. És vissza kell menni Tomához. Jó, Istenem. Fel akarom fedezni a helységet. Gyerünk, beszéljétek meg, haladjuk. Beszéljük le a izét, a vámot, a mindent. Beszéljünk le mindent. Mindent is. Megőrítenek, megőrítenek. That was quick. Well, by all, getting you to go fixing things when... Oh, that guy? He used to be a bit of a sorry sight, selling shells that he collect on the beach. I can only assume he must have found himself a patron after leaving the... Huh. You're saying he used to be a member of... Huh? Yes. Couldn't you tell when you spoke to him? That's right. Werner was born in Mondstadt. Then when Inazuma closed to the outside world, he was one of ja, the group of outlanders that ended up stranded on Rito. Jó, hát... Okay. The International Trade Association was initially very generous to him. So he left the association. I'm sure it's more nuanced than that. I believe even the most ungrateful... Got it. Really? Is that all you need to know? Well then, it sounds like you may have found a way in with him. No. Ez engem szivatna. Oh. Narutyóból ambumaszkok majdnem. What are you doing back here? Just because I got plenty of time on my hands doesn't mean I want. Huh? Where is this coming from? Mondstadt? You were talking about Mondstadt. Mintha nem tudtad volna, hogy igen. Goodness, I can sense it now. So familiar, but I can't remember the last time I was there. Igen. The scent of Mondstadt. Oh, how it takes me back. Oh, my hometown, the home of freedom. How it... It's
Huh? What is this? Just close your eyes already! You mean... the sound of the ocean? Leah Harbor! I can see it so clearly. Xiao lanterns! I'm right there. This guy has a really active imagination. Jó van, oké, tudom, mindenki nagyon szereti, mindenki nagyon-nagyon izé, nagyon-nagyon csodálatos. Adok neked egy ilyen lófittyet, tessék, örülj neki. Csak menjünk, haladjunk, add a cuccot, amit kérek, meg minden. That's enough. Don't make me relive it anymore. My poor heart can't take it. Ááá, szegény szíve. Hallod, mindjárt megsiratlak, csak add már a cuccot, mert nem látod, hogy nagyon benne vagyok. Hogy felfedezzem ezt a helyet, egy éve várok rá, ne idegesítsél föl, gyerünk, haladjunk, menjünk, csináljuk. Igen, ugye az, hogy Inazuma lezárta a határt, idézőesen, tehát nem engedte be az embereket ugye a külvilágból, tehát hogy ők elszigetelve éltek. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sokáig. They start by overtaxing the merchants. Then once the merchants run out of places to buy crystal. I'm their puppet, yes. But my evidence. Now that I think about it, whenever I report back to him after. Ját szoktam így gyorsan csapkodni, mert igazából sokkal egyszerűbb, hogyha így elolvasom egybe az egészet. Miatt még végig mondja egyébként a szöveget. Ennyi. Hát igen. Nem vesztegethetjük az időt, azt mondja. Hát nem is vesztegetném az időt, csak vissza kell járkálnom, mint egy mérgezett tegérnek. Állj. Megörülök. Komolyan. Keijiro, it's him. Jó van, gyerünk. Jaj! De nem szabad haza. Who are you? Why are you following me? Nem követlek, csak véletlen volt. Jó van, na. Véletlen volt. Még egyszer. Jó. Elnézést, bocsánat, véletlen volt. Jó. Oké, nem szabad közel menni, jó van, nem tudtam kimenni. Nagyon jó. Ah, real close. It's too close. You'll notice this for sure. It's getting further and further away. Let's catch up a little. Shh. It's getting further and further away. Now, who else is behind on payments? Jól van, man. Ezzel most el fogok szórakozni. Jól van, tudjuk. Jó. Jó, nem arra! Ha nyomom a gombot! Fú, már itt érzem, ez fel fog csapni az agyam. Na, ha nem beszélnek a kis pálymon mellette, akkor nem lennék idegállapotos. Már annyira akarom csinálni ezt, hogy felfedezzem, hogy megőrülök. Ryoko, how's business? All the better thanks to your generous patronage. Good. Thankfully, I earn plenty these days. Oh, but of course, tax collection is difficult
Now, who else is behind on paper? He's getting further and further away! Let's catch up a little. He's getting further and further away! Hmm. What was that sound? Must be hearing things. Drat, I'm behind schedule. I need to hurry. He's getting further and further away! Let's catch up a little. He's getting further and further away! Let's catch up a little. Tudom, hogy messze van, na. What could he be doing at a place like this? It looked like he buried something over there, didn't it? No. Igen. Megsimogatjuk a köveket. Boring. Boring. Igen, unalmas. Let me take a look here. Aha, yes! This is what we're looking for. A clear and complete record of every single transaction. Oh. Each one proof of his guilt. Great! Well, now we have our hard evidence. Huh? You aren't gonna come with us? I need a little more time before I'm... Huh. Forward. Okay. Nem volt ez olyan nehéz, csak én bénáztam el. Ahogy szoktam, én tipikus miharusan. Ah, mekkora kódot a hasam! Pacakom! You know the decree. The rules are the rules. No discounts, no exceptions, and no excuses. Hmm? And who are you? Another new member? Az a fej. Oké. Huh? Is this true? You've been swindling us. Well, you let me take a look at the ledger. Oké. Well, would you look at that? Every payment the association. So, Mr. Keijiro, it seems you have some explaining to do. Itt bukta van. So you think you can use this against me, do you? Word has it that samurai and the commission place great importance on reputation and prestige. Huh? Is that a threat? Are you threatening me? Igen. No, not at all. Ah, nem az igen. Na jó, de. Én mondtam van, hogy igen, de. No problem. I believe you still have a quantity of crystal marrow in your possession. Perhaps that crystal marrow could be used as compensation for the recent tax hike. Okay. Is that it? Oh, do you have any idea the hoops I had to jump through to get the crystal marrow and keep it hidden? And not even an ounce of shame for his actions. So that's it? My shop's been closed for weeks now. I even had to ask my friends to help bail me out. What about my losses? Come on, Harrison. We've already struck a good deal. I'm sick of being pushed around like this. I won't let him off so easily. Harrison. Hey, what's all this racket? Does someone... Ah, Chief. You've arrived. What was all the commotion I heard just now? Oh, we were just discussing a minor tax issue. A helping hand? The only thing you're doing is stuffing your greedy pockets with our hard-earned wealth. I assure you that, Oh! And you dare to utter the commissioner's name? You outlanders have no respect for the- Seize the merchants! We will resolve this dispute back at headquarters. This is going in a bad direction. Nem érdekes. Gentlemen, come now. Is there any need for this? If there's a dispute to resolve- Gyanús nekem ez a srác. Nagyon gyanús. Who are you supposed to be? And why in my right mind would I join you? You never heard of the Fixer? Here's my card. Huh, you're from the Yashiro Commission. Shh. Huh, well, this is Kanjo Commission territory.
However powerful the Yashiro Commission may be, you have no... Of course not, of course not. Still, perhaps you could show the young... Mm-hmm. ...lady of our clan some courtesy. Mm-hmm. You wouldn't want your name showing up in a petition. That fan. I don't need any trouble with her. Ennyi. Chief! Enough! We're leaving. Let's get dinner one day soon, gentlemen. My treat, I insist. No response, huh? I suppose that, Brit. Thank you so much, Toma. But I'm sorry your relationship with the Kanjo Commission had to... Jó, no problem, megoldják majd, kibékülnek, semmi probléma, nem kell itt aggódni. Jó. I'm sure the tax collection Ashigaru will tread a... Shh, not here. Too many people listening. Okay. Menjünk már, ezért imádkozom. Már vagy 50 éve. Engedj tovább lépni, halad. Itt vagyok a kikötőben már vagy egy órája. Na jó, nem. De lassan. Kamisato klán. Correct. The Kamisato clan is the head of the Yashiro Commission, who manage ceremonial and cultural. Kamisato Ayaka. Enough to be taken in by the Kamisato clan. My role is to take care of the daughter of the clan, Kamisato Ayaka, also known as the Shirasagi Himi. Seems like she must be super famous in Inazuma. Oh, most definitely. Her fame even somewhat eclipses that of her older brother, Kamisato Ayaka. I suppose those who treat others with compassion earn themselves the same treatment. You're asking the right questions. And firstly, you should know that being a fixer is not something you can fake. I spent the better part of a month tirelessly building... Still pretty good going. Well, maybe I have a slight knack for schmoozery. Inazuma may have closed off to the outside world. Igen. That hasn't stopped a lot of people from... Ez át a külvilágtól. Hát, jó, igen. So, Kamisato heard of your intention to come to Inazuma. That is, that you have what it takes to change the tide. Change the tide of the time? In the test I gave you earlier, although there were a few hiccups at the end. Aki játszik ezzel a játékkal, mondja meg, hogy ez mennyire találta ezt unalmasnak, mert esküszöm. Jó a sztori, tényleg király, minden, csak ilyenkor arra vágyok, hogy nem kell ilyen hosszú bevezető, hanem menjünk már, és úgy közben lehetnek a pofázások, csak mennék, értitek? Tehát mennék már. Az a lényeg, hogy van egy adat új terület, amire egy évet vártunk, és azzal telik el egy óra, hogy magyaráznak, vagy pofáznak, és nem haladunk innen a kikötőből sehova. Hát menjél, man! Menjél! Paimon az kicsit ideg állapotban jött. Hát nem is csodálom, én is ideg állapotban vagyok. Ti vagyok ki az élettől már, haladjunk már, mert megőrülök. Ez egy küldetés volt, vágját. 30 izé. Stop there. Present your travel permits. We really gotta get to Narukami Island. If you don't have a travel permit, this is as far as you'll get. As expected. Traveler, you gotta think of something. How do we get out of Rito? Are you saying we should go and guess it can't hurt to try? Who knows? Maybe he's our biggest fan. This is the Kanjo Commissioner's office. We're here to see, the Kanjo Commissioner? The Kanjo Commissioner seldom entertains outlanders. Leave now or we'll be forced to... Ah, wait. Oh, Commissioner! These two are honored guests from afar. No need to give them the usual spiel. Come on in. Let's see what we can do for you. my sincere apologies. Jól van! Megbocsájtok mindenkinek, mehetünk.
Csá, papa! Ó, milyen szép a kerted, nem baj, összetaposom egy kicsit. Összetaposom. Na jó, de mindegy. Majd kigerebb jézitek. Ez még mit csinál az üveggel? Simogatja? Vagy az a csakráját, izé? Nem, nem mindegy. Absolutely. How many other people in the world have what it takes to knock the wind out of Storm Terror City? Exactly! Paimon thinks you make an excellent point. And I hear you also foiled a Fatui plot in Liyue Harbor. Even beat one of their... Whoa! You heard about that too? Something wrong? No. I'm simply awestruck. Rito is greatly honored to have you visit. One other thing I heard about you is your great zeal for helping other people. Oh, sure, no problem. Excellent. Well then, you must know the Qingxian. A flower grows on the... Tudom. We've picked a few of those before. Yes, bring me 300 Qingxian, would you? Freshly picked, I'm... Did Paimon hear that wrong? Too much trouble, is it? Then how about this? That sounds much more... 709 letters to be pre... Hey, what gives? Terribly sorry. We're just a little short on people lately. What sort of an explanation is that? Traveler, what are we going to do? Should we really help this guy? That's the spirit. Don't keep... A gyerekek! Azért fel kell odamászni. Tehát, hogy ez az kell. Szükségem van arra a cuccra. Hogyan tovább? Bocsánat. Nem jó! Nem elég jó. Hagyjuk. Ah, megvan. Majdnem jó. Ne! Es le. Nem jó. Nézzem, hogy hova tudnék átugrani, hogy jó legyen. Oké, hát ne... Oké, hát akkor ez nem egyszerű. Gyerünk! Nem. Dehogy nem! Várj csak. Hát, ha ezzel oldam, ezt tud ugrani. Nem elég magasra. A francba. Ezt valahogy pedig azt le kellene szedni. De hogy? Nincs itt valami nagy... hegy. Na, de nem mászok föl. Mindegy. Azt a csillagot le kell szedni, mert... ugye azzal... elméletileg az új karakter, az a alapkarakterünk ugye... megkapja a képességet. Igen! Az adott hajózni is le... Micsoda, hogy lehet hajózni is? Úristen, mekkora hely. Így mi? Csak víz. Jó, hát jó messze van valóban. És még itt is mennyi hely, meg mit tudom, nem is lehet... Még oda is el lehet menni. Masszivac! Masszivac! Wow! My God! Kinek kellhet?
Aha. Ó, ott kell megölni azt a nagy bigyaukt. Ó, hát én megölöm. De hát az rajtad nem újjék. Teleport waypoint. Igen, és akkor... ugye itt kell összeszedni ezeket a cuccokat, és akkor ugye a karakterünk ugye elméletileg, ha 10-esre felvisszük, akkor megkapja a... Aj, de nekem kell az a cucc, nem lehet felmászni erre? Na. Yes! Igen! Kikalkuláltam! Oké, okay. Most már jól vagyok. Kikalkuláltuk. Halt, you two! Miss Hiragi has a letter for you. She insists. A letter? Quick, let Paimon see. Hú, de éhes vagyok. Meghalok. Éhen. So this means ez a pocakomba, hogy á, halál! But you didn't seem surprised at all by this. What's going on? Ja. Oké. Ping. Oh, achievement. Finally arrived. Allow me to introduce myself. This is technically the second time we have. Wow. She's the daughter of the Hiragi clan, all right. No need to be so formal. Is it Paimon or does. The reason why I wanted to secretly meet you here is. Discuss what? I should like to ask for your help with delivering a letter. No, you misunderstand me. Please, allow me to explain. I was hoping that you could deliver a letter to Narukami Island in my stead. It is to be- My father has always forbidden me from communicating with him. He knows that there are prospects for my marriage that would better serve him politically. Mm-hmm. But my- There is no one who would dare defy my father's will on Rito, but you are outlanders. Of course, in doing so, I will also do to be perfectly honest. As long as you remain in Inazuma, éhes vagyok. Meghalok. Sütemény kell. Valami étel kínai. A very arrogant sounding woman just a few days ago. They seem to be discussing how to keep you here on. We don't have. Úgy akarom kihúzni a jakát, hogy találkozok is vele. Very well. I'll be waiting for you at the border. I'm counting on you to deliver my letter. Okay. Ezek engem izére postásnak használnak, hogy nem, a saját izéiket nem tudják megoldani. Mi vagyok én? Most jöttem a külvilágból, erre itten izé. Hold on, please. These goods are being sent to Watatsumi Island? My lady, this is an unexpected honor. You are correct. These is there something wrong, Lady Hiragi? No, as you were. My father simply has some concerns of the shipment's safety, and has ordered that myself and an additional qualified escort be dispatched to ensure safe transport of the goods. My lady,
You aren't suggesting that you intend to escort this shipment personally, are you? Please, do not cause us any further delay. If memory serves me right, my father has already asserted that this shipment must arrive on time. Yes, of course, my lady. It's just that, well, we don't know who this... Now, need I remind you of the penalty if anything were to happen to me en route? Do you really presume that you can fully guarantee my safety on your own? Boy, Chisato can talk the talk. Igen, csak beszél, csak beszél, mindenki csak beszél, meg beszél. You can't really... Well, the request is from Lady Hiragi herself. Yes, but that's not the problem here. Well then, if we're through here, I suggest we set off at once. Dawdling... Yes, my lady. Az ott mi? Az ott mi? Hát mi az a nagy izé ottan? Hát az mi? Merre van? Az erre lefele. Ez lesz. Oda kell mennem! Nem ér... Most hol vagyok? Nem. Mit kell csinálnom? Jó, hogy el kell vigyem oda! Hát elviszem. Transportballon. Hát én elviszem. My lady, please stay back. We'll handle it. Not as well as we'll handle it! Nem jó ötlet volt itt a víz közelébe, mi? Elektromos karakterrel vagyok. Ó, az a mi újfajta tudsz! Az anyádat. Ki mondta, hogy elmenekülhetsz? Köszpusz. Oké. Okay. Szóval... Ilyet tudod gyűjteni kell. Már most érzem előre. Aha. Hozz egy más cucc! Woo! Yeah, hello! Ez a tudod, hol a helyed, testvérem! Ha! Bitches! Meg ilyen izi... Oh. We can take refuge in the village up ahead. How are you feeling? Ott egy izi róka! Jó van, oké, nem érdekel, elkísértünk, nagyon üzé, nagyon jó. So that's how... No, Lady Hiragi would never hide anything from us. I'm sure. I'm not afraid to say that. The one you love? Shinojo. Did you honestly? What? No, I was just clarifying, that's all. I... You two needn't worry. Please, forget that this ever happened. If my... Yes, of course. As... But what will happen if your actions here are... Don't fret. My father has always been one to spoil me. The worst. Paimon never says I wish you a. Olyan vagyok, mint Paimon. Paimon az állandóan zabál. Na, hát én is állandóan zabálni fogok. Come now. Quit your staring and let's get moving. We've got goods to shift. All right. Szegény. Oh, összetörtük a szívét. Mi történt? Wow! Kapom itt a cu... Ez mi? Mi? Csoda? Ha? Oké! Ez jó! Ó, ez jó! De még ilyen elektromosabb ló, fitty futy, fitty futy. Aha. Oké. Okay. Nem lehet átmenni rajta. Ezt valahogy ki kell, akkor ki kell szedni. Na. Gyújtsd már be. Oké, okay, akkor gyerekek, innestől...
Mi? Innestől... Lehet gyűjtögetni ezeket a cuccokat. Yes! Illetve... Felszabadult a cucc, úgyhogy... Mehetek bárhova. Ahova csak akarok. Felfedezés van. Felszedjük az ametiszteket. Nem tudom, mire lesz jó. Ezt is felszedjük. Nem tudom, mire lesz jó, de fel kell szedni, gyerekek, mert ismerem ezt a játékot nagyon jól. Mi van? Azt sikítozik, hogy vegyem fel ezt a cuccot. Meg ott van egy küldetés, meg nem tudom már mi van. Jó! Akkor szerintem azzal fogom... Mi? Hey, stop! Paimon. Mit szeretnél, Paimon? Nem. Mi van? Fel akarom szedni ezt a cuccot. Pára-pá-pá, I'm loving... ott van egy izé. Ott. Oda csak ott hajóval lehet átmenni. Ide. Itt a hajós izé, oké. Okay. Ezt is fölkezdeti, fölkezdeti, fölkezdeti! Kecsing, ez neked való terület. Én azt mondom. Habár nagyon sok, szerintem, nagyon sok elektromos karakter lesz. Vagyis ellenfél. Így félő, hogy van egy küldetés. Meg az a fő küldi, ugye? A küldetés. Az a fő kell... Fel kell mennem, már nem hiszem, nem bírom. Nem bírom ezt a stresszt. Hol van? Ez az? Mit néztem? Nem tudom. Aja, így legyen fel az a bigyó. Köszi. Van ott lent valami szerintem. Aha. De oda akarok menni, nem érdekel, Paimon. Nem, gyerekek, nem lehet felfedezni. Konkrétan. Most az van, hogy menni kell, csinálni kell a küldetést. De ez mi? Én ezt nem akarom. Jó. Akkor csináljuk tovább a küldetéseket. Viszont... Állj, itt egy kis küldi. Ezeket le kell szedni a fáról. De miért ezek a virágok? Úristen, de szép ez a hely. Milyen szép ez a hely, úristen! Ott egy róka! De szép! Jó, ha itt vannak a rókák! Hellóka! Hellóka, róka! Bizu! Ott is egy róka. Excuse me. Oké. Okay. Szerintem azért vagyok nyűgös, mert éhes vagyok, és egy nő éhes, akkor tiszta idegállat. Én idegállat vagyok. Csak szólok. Nagyon ideg állatba jöttem, mert én... Ezeket kinyírjuk. Kinyírjuk! De ne! Hé! Hey! Igen! Anna, jó van, tehe. Támadj meg! Bitch! Mi
amiket dobálnak ezek. Új cuccok, láda! Ezeket szedni kell, mert kapunk... Elektroszigilt kapta, meg két izé... Lámpásos izé! Jaj, róka! Ezek a róka, ez engem... Jaj, milyen szép ez a hely, hallod? Kondavirus. Azt hittem, hogy Konohátír. Esküszöm, azt hittem. Mennyi csillag! Hát én fe... Úristen! Hát a gyerek, az nem érdekel. Mi? Ó, ott egy izé, egy bigyó. Jó, megmondtam. Jó Istenem, de szép ez a hely. Oh my. Könyvbe lábadt a szemem. Oh, vagy azért pedig éhesünk és pisilni is kell. Bármelyik lehet. Vajon melyik. Na. Hol van? Itt van valahol. Hol van? Azt írja, itt van. Hát nem fölöttem. Alatt. Kettő is van. Alattam van? Nem. De. Hello? Bitch. Oda kéne bevenni, hogy kéne bevenni? Oda... Nem így. Állj, ott van egy luk. Menj, menj, nem. Hát, apukáim. Itt most össze egy kis vizet összeszedek. Oké. Fedezzük fel együtt én az umát. Hello! Úristen, mennyi van. Jó, ezt tutikálni fog valamire. Várjatok! Szét vagyok már itt esve. Na! Ez a zene. Oké. Okay. Ó, jaj, majdnem belementem itt a susnyába. Ezt hogy kell vajon kiszedni innen? Hát lesz egy módja valahogy. Na, nem így. Állj, és hogyha pont ezek kellenek hozzá. Jaj! Itt a tűztípusú karakterek nagyon kellenek. Uhu! Meg a erős, csapásos karakterek. Na! Nem. Neki megyek. Ó, baszki! Ja, ugye, akkor ezzel át lehet menni! Ó, van egy ízlem, hogy kell oda bemenni vajon? Halló, sziasztok! Mondjátok már meg, Léci, hogy...
Hogyan kellene? Már nem tudom. Kéne egy kis help. Nem? Nem, nem barátaim azt mondják. Nem, most nem akarok főzni. Meg kell oldani. Várj csak! Nem, ez csak egy alma. Van valami kő? Ilyen elektrogömbös bigyó is van! Micsoda! Na jó, ez, de akkor is azt kell, hogyan kell megszerezni? Gondolkozni kell már megint, várjatok. Tehát az általában nehezen megy. Ne, visszatermelődik az a bigyó. És nem, figyeljetek, és akkor nem tudok bemenni. Figyelj. Igen. Jó, ez eddig ez izgalmas, ez tök jó. Nem lehet ezt szétcsapni? Vagy tűzzel? Nem. Nem lehet. De akkor hogy? De itt kell, itt kéne valahogy... Ott egy láda, azt felszedjük. Jó, ez egy rejtvény lesz, amit majd ki fog nyílni. Csak majd rá kell jönnek a rejtvényre. Ott van belül, hogy hogyan kell kinyitni. Kukkolok. Jajajajaj. Nem baj. Ide, ezt itt be fogjuk itt csillagozni, mert itt vannak a csillagok. És ide visszajövök. Itt is van egy izé. Ez mi? Hát ez meg mi volt? Oké. Okay. Erre majd, ezt majd el kell olvasnom, és rá kell jönnöm egy... Júj! Igen, elektromos terület, azért óvatosan a tűz és az elektromossággal, ugye? Nagyon tud robbanni. Jó van. Én itt feltedezem a területet közben. Ha! Hellosztok, sziasztok! Mizu! Robban! Ja? Igen! Oké. Nagyon élem ezt a területet, csak értitek. Ott egy csillag. Remélem azt meg lehet most már szerezni, mindig állapotban jövök, Móni. Hol egy ott van fönt. Ott azt elkapom. Állj, itt vannak valami dolgok. Oké, nem bír magával. Bitch. Hon van? Na az ellenfél. Ja, itt van. Jaj, így a szívedet. Ja, ez egy bosszerű izé! Hú! Vigyázz, robban! Úristen, gyerekek! Úristen! Tán-teren! Ja, és akkor izé, van egy ilyen izé, mint az előző részen is. Vannak ilyen kis gömbök, amik segítenek nekünk elméletileg. Vagy nem? Vagy nem? Oho! Aha, nem lehet bemenni csak úgy. Kéne az a cucc. Hol van egy ilyen cucc? Megvan.
Megvan. Hova tűnt ez a kis szarrágó? Ne menjen! Hát téged keres, követlek! Ne már! Ne menj el! Úristen, de gyors! Te jó ég! Oké. Okay. Ez nagyon jó. Oh-oh. Mi ez itt? Ez mi? És ez most mi? Most mi? Belementem egy ilyen... csihadóba? Ja! Hogy... Új, mi van? Hogy, igen, ez így működik. Szóval... Oké. Okay. Jézusom, de szép ez a hely. Na jó, menjünk tovább. Ahova kellett volna már. Csak nem tudok betelni, mindent látni akarok. És megölni. Bocsánat. Hello? Wow! Ne bánts! Vagy én ne bántsalak, vagy ez hogy működik? Oké. Okay. Ezt tudni be kell gyűjteni. Oké, okay, és megint itt van egy ilyen kis csillám. Szét kell szedni. Nagyon, ez nagyon tetszik. Mi? Jaj, nem a... Az ultimat. Elnyomtam, nem akartam. Ja. Jó van, oké. Okay. Az az új ellenfél, amit már láttam a bemutatóban. Oda megyünk. Megcsapjuk. Megcsapjuk! Hellóka! Mizu! Áj! Oké. Okay. Csapkod az tűz, mi? Mi van? Tüzet nem bírod? Oh, azt hittem, hogy erősebb. Jó, hát azért a karakterém azért nagyon erős, azért már amelyiket használom. Erősen fel vannak húzva, tehát... Úgyhogy... jó van. Igen. Az a baj, az áram engem is sebez, ugyebár. Attól függetlenül az a saját áramom. Most már tudok hajót hívni magamhoz. Yes! Oké. Okay. Arigato, gozaimasu. Oké. Okay. Oh, itt egy róka. Szia róka. Nem bántalak. Nekem is téged. Még. Oda a lámpás helyre akarok menni. De nem most. De el akarok menni. Most megyünk Kamiszat Ajakához. Elméletben és gyakorlatban. Oh.
Istenem, de szép. Jaj, de szép. Meghalok. Komolyan mondom. Hol van? Ki a kisrác? Állj! Útközben tök jó, hogy ilyen sok küldetés jön. Ez viszont tetszik, hogy most már lehet haladni végre, és öldökölni lehet, és nem csak végig pofázzák ezt az egész mindenséget, mint most, mert végig kattintom, mert nem érdekel, a küldetések mindig azok, hogy menj oda, öld meg, szedd össze, vagy mi van? Mi történt? Hova kell mennem? Mi? Mit kell csinálnom? Van rá 18 másodperc? Mi? Mi? Jaj, meg kell találnom! Jaj, hogy ez, ja, hogy... Ja. Nem, jó, ezért kéne néha elolvasnak küldetéseket, nem csak kattingatni, de én megoldottam. Tudjuk, most átból jöttem. Nagyon király, köszönöm szépen, nagyon fantasztikus. Igen, kívülálló vagyok, most léptem be ebbe az országba, ebbe a rend, amiben. Menjünk, nagyon veszélyes minden. Igen, nagyon veszélyes, az is veszélyes, ez is, ez a hely is veszélyes. Ugyanaz, mint ez. Semmiben nem különbözik. Egy szigeten vagytok már egy csomó ideje, és nem tudtatok kiirtani az ellenfelet. Hát! Jaj, nem már megint a labdás játék. Oké. Okay. Aha. Oké. Okay. Kaptam még egy gemet, mert elolvastam azt az időt. Ja, még elektromos ilyen... Ja, ó, nagyon jó. Nagyon jó. Szuper. Ott is egy... Ah, ezért, oké? Gyerekek... Itt is van kovács, meg minden. Cica! Oké. Okay. Csak. Ja, ezt beállítom automatikusra, hogy addig zém írt valaki. Ja, jó, persze, ok, választanom kell. Jó. Éhes vagyok, úristen! Tudom, hogy itt hiszitek, akkor miért nem megyek enni? Igen, mert... Játék! Ezt nem értitek. Játék! Be kéne hozni valami kaját. Itt van az asztalon arra. Ott van egy izé. Egy... Meg... Mégy oda? 6000 méter? Vissza kell menjek... Hova? Miért tudok teleportálni, tesó? Nem? De baszki, a másik teleportot nem vettem föl. Hát! Szívás! Hellóka. Hoztam egy üzit. Amúgy. Méghozzá honnan? Na honnan? Én az umától. Ból. Na mindegy. Add a gemet. Hát esküszöm, ezek postásnak néznek. Jó van. Nem bírom ezért, nem bírom étel nélkül. Lehet, hogy nem leszek ennyire funcsili, hogyha nektek csak egy snitt, egy vágás, úgyhogy... achievement! Szó király! Oho, kapom itt a gemeket!
Egyébként nagyon sok ideje már ajakára gyűjtök, úgyhogy... Lássatok csodát! Őt akarom! Meg lesz! Tehát ennyiből biztos! Janfeit és Nimon is akarom! Kész! Tehát... nincs, hogy nem lesz meg! Tehát nem tudom elképzelni ezt a tényt! Úgyhogy egy másodperc! És eszek! Ah! Ettem. Lelki békére. Leltem. Oké. Okay. De jól esett, te jó Isten, gyere le! Mit kell csinálnom? Az anyu... könyvtárat, mi? Oké. Okay. Ez a karakter is megvan, sose használom, pedig nagyon jó ez is. De hát annyi karakterem van, hogy felhúzni őket azért... Azért elég erős. Tehát, hogy... Na mindegy. Bocsánat. Aha, de most nagyon boldog vagyok és nyugodt. Kedves férfiak, a nőknek adjatok enni, különben meghaltok. A saját tapasztalatban mondom, hogy ha nem kapunk ételt, alulabb is meghalnánk, de akkor nem egyedül megyünk a túlvilágra. Hello! 5000 méter. Nagyon jó. Ezt persze nem szedtem fel, és ott voltam. Na jó van. Üsse kavics. Oda föl kellene a palotába. Jaj, Istenem, de jó lett. Csak ezt megcsinálom. Mennyi parabicsom! Parabicsom! Sanyugodt lettem, mint egy harmatos... Mi szépet akartam mondani, csak nem jut a szembe. A könycsepet akartam mondani, de a harmatos... A könycsep az nem harmatos, de mindegy. Egy harmatos viráglevél, na. Ilyen kellemesen jön a levegő, nincs olyan rohadás, meleg. Kijött az új izéhelység, fel lehet fedezni, és meg minden, és mi az a sok... Küldi! Milyen küldiket kaptam még? Mert van valami, állj! Az is arra van. Na, akkor arra megyünk. Egyébként jó, mert tényleg nagyon sok ilyen pörgetésre elegendő gemet ad. Tehát... Na, viszont igen, azt föl fogom szedni. Ezt a teleport állomást. Azt ott meg kell másznom. Hát azt nem bírom ki, hogy nem másszam meg. Ezt, ugye? Úristen, de ez a hely nagyon nagy, és még ezt fel se fedeztem. És meg is adta be. Hogy majd el kell oda hajózni. Micsoda! Oké. Catherine, hello!
Oké. Meg is volt, oké. Az jó volt. Oké. És itt annyira jó, úristen, de szép, és itt esik mindig ez a bigyó. Oh. Nem bírom ezt a stresszt. A szívem. Inazuma. De meg is van. A. Ah, csak szomjas vagyok. Aj, mennyi kehen van! Ó. Oh. Hello. Geo, víz. Dendró, elektromos, szél. Nincs benne piros. Akkor ez nem. De ott igen. Mert olyan, mint hogy nézzétek, hogy geó lenne, amit ugye a kis kövek. Tehát hogy a geónak ugye sárga a jele. Kék a víz, a szél az ilyen, a levegő az ilyen kicsit ilyen fehéreses, kékes. Aztán van a dendró, amivel mi nem találkoztunk, de ez egy ilyen föld típusú karakter. Nem olyan, mint a geó. Hogy mondjam, az egy ilyen növény típusú, vagy ilyen, na, mert az igazából. Elektromos, ugye lila, tűz, más nincs, akkor az csak lehet, hogy csak behalusztam. Hellóka! És mindig ilyen szabad, hogy Istent ábrázol amúgy. Amint, hogy nem feltétlenül ahogy kinéz, hanem a tisztelgés egy Isten előtt, de megint 500 millió beszéd, ezt fogadjunk. Na, nagyon jó, hogy ezt át fogom ugrani, mert annyira néha nem szokott érdekel. Jó, a sztori igen, csak... Jaj, hoppá, véletlen volt. 60 méter. Úristen, de szép, hogy kell fel a nap. Ah. Ah. Oh. Úristen. Úristen. Jól vagyok. Hello. Hozzád kellett hozni és jönni és hogy izé a dolgokat megcsinálni? Igen. Képzeljétek, meghalt az egerem. Most ott eszembe, hogy mondjam. Másik egérre kellett váltanom. Ami most ezt a szemegeret egyébként imádom. Csak annyira megszoktam a másikat. Az is olyan gyors volt, meg minden. Meg olyan jól nézett ki, ez meg csak ilyen kis nosz. Habár, Azusos, Republic of Gamers. Most tényleg? Hát sose fogunk eljutni oda? Micsoda? Várjatok? Amit nem adtam le. Ja, igen. Ugye lehet őket küldeni izélni. Izélni. Még 4 óra. Inazumába is elküldök egyet. Ezt. Senki se... Inazumás. És Keshin se! Ki kell húzni az új karaktert, az tuti az lesz. Jó. Jó, hát addig... Noel. Menjél el. Nézzél széjjel. Az igen, Keshin. Ja tényleg Keshin, hát hogy az Liu ellen, az igen. Mi ennyi a limit?
Istenem, azt mondja, megnövelték animit, tehát ugye lehessen külön a karaktereket, ugye, felfedezni. Mindegy. Ó, Isten, de szép. Ó, nézzétek, ó. Ó, ó, Istenem. Ó! Tetszetős! Ide. Az étterembe kell jönni. Welcome! Hello, Oka! Nincs ebbe széthangjuk. Oké. Okay. Hát akkor... thank you! Fine! Jó a szemcsid. Na. Most mi van? Ezek postásnak néznek! Egész végig mi történt? Tiszta postás vagyok. Komolyan mondom, tiszta postás. Ki van a... ki vagyok az élettől? Csá, hoztam neked cuccost. Hiragi. Köszönöm szépen. Na. Visszaportolunk ide. Csak mert nem bírja a szervezetem, hogyha van olyan köd, amit nem csináltam meg. Van még olyan, vagy... most szórakozol. De 40 gem jár érte. Tehát az meg 30. Jaj, meg rám teremtek azok a... most nem bírom. Jó, most féletlen katítottam rád, na. Hess innen. Mikor jó már ilyen helyen élni, hallod? Főleg így a szélén, érted? Itt ilyen kinézel, és akkor oh, ott a látvány, érted? Azt a mindenit. Oké. Sorry, we don't serve the general public. Wait, where are the general? Well then, you must be a couple of wandering outlanders that snuck into the nation, judging by your attire. Are our clothes really so... In which case, welcome. Igen, welcome, izé, igen. Mi? Bemegyünk. Oké. Okay. Hello. Hyman doesn't... Who forgot their promise? I was beginning to think you'd forgotten about me. What? Is that dog talking to us? Relax, no need to look s- huh. So you didn't see anything like this when you were- Ah, now that you mention it, this stuff suddenly- Stoma volt. Alright, alright, I've had my fun. Hey, you're the- Well, I've had some time to kill, given that I've been waiting. So I came up with this little fun greeting for when you- But, in all seriousness, I would like to apologize. It helped us determine whether or- don't think- Sorry, did I overdo it? Oh my, let me just say this. Naturally, this is due a long time ago, we had a friend. Ah, his light still burns all. Yes, of course. But before that, there is... Oh? I would like you to come with me. Okay! Ba-da-da-ba-da. Oh. Oh. Sejtettem.
People probably don't come here often, do they? Huh? Are Paimon's eyes playing tricks? Or visions? Vision? Visions? You mean all the visions that are collected from the Vision Hunt degree are put into the statue? So you've already heard of the Vision Hunt decree. Before I try to explain, I should perhaps remind you first that Mondstadt, as for Inazuma, it's known as the Nation of Eternity. The Raiden Shogun is both the nation's most powerful ruler and its deity. The Eternity in question? As such, she relies on the Tri-Commission to regulate the nation's affairs and the Sokoku Decree to limit the people's movement. The Shogun wishes to keep Inazuma. Seems like every god. Of course, this is my own limited understanding. As for perhaps the Shogun believes that visions grant people the power, whatever the case. And this statue of the omnipresent god. But if that's the case, wouldn't you say that the only outlanders such as yourself would speak out so directly against the Raiden Shogun? And yet, I agree. The Vision Hunt Decree is something that simply should not exist. And Miss Kamisato has been committed. Huh? Hey, are you okay? You look like your mind is elsewhere. Sound? What sound? I didn't hear anything. Did. Yeah, you touched the statue, and then. And then. Aspirations? That would seem to confirm the saying. Have you heard it before? That when a person's ambition reaches, that is where visions come from. In other words, so if what you just said is true, then the ambitions of these people are stronger than I imagined. All right, time for the next stop on our tour of Narukami Island, the Kamisato residence. Okay, végre! Pályman is azt mondja, finally, végre! Yes! Na! Kamisatónak a rezidenciájára fogunk menni. Baszd meg. Messze van egy kicsit, nem? Nem baj, nem baj. Gyerekek, fel kell addig fedezni. Felfedezzük. Azon rajtunk nem újjék. Oké. Okay. Ja! Ja! Oda! Hát akkor az nincs, nincs messze. És arra kell menni egy Kamisatóhoz, úgyhogy Ajakához, úgyhogy mindegy. Odáig még elmegyünk. Hogy elmegyek. Aztán én megpróbálom kipörgetőzni. És aztán szerintem a videót így ezzel fogom zárni. Mi? Be kell energinázni. Oké, oké, bajok vannak itt fejben is. Energinázni. Oké, mi? Ciao. Ezek meghaltak. Vajon miért? Aha! Ez egy rejtvény volt, értem. Sejtettem. Egész már jó vagyok idézőesen benne. Csak majd azt a másikat kell megoldani, ahol ugye elkapom a, vagy megkapom azokat a cuccokat.
Nagyon Naruto-s feelingem van egyébként, tehát azt meg kell mondom, nagyon. Ehem, korona. Szóval nagyon Naruto-s feelingem van. Ah, igen. Ez a hang ugye, amikor megjelenik egy ilyen csillag, de hát ugye azt nem tudom felszedni. Aztán, ja. Úgyhogy most viszont ezt a küldetést meg akarom csinálni, mert ez ugye kellenek belőle a gemek, hogy tudjam kipörgetni ajakát, hogy még többet tudjak pörgetni, inkább így mondom. Egyesével fogok pörgetni, tehát nem tízessével, mert nagyobb az esély, hogyha... Sorry, kifosztalak. Pedig elnevezhették van a Konohának, na mindegy. Azt mondja, elolvasom később. Aha. Aha. Fát gyűjtök. Mi van? Ha nincs itt semmilyen kulcs, oda kéne adni. Ajaj.
Csak megjelöltem. Mert ugye nem tudok semmit se berakni. Futaba? Pálma meg ott van lent az alján! Szegény! Oké. Okay. Hú, ez a küldi, ez... ez kicsit már megint kezd sok lenni. Jó. Mhm. Mit nem vettem észre? Szerintetek mit nem vettem észre? Valamit biztos nem. Na jó van, mindegy. Kivisz az életről. Na. De egyiket már megtaláltam. Akkor elméletileg itt is lennie kéne ilyen... még ilyen dolgoknak körbe. Jobb esetben. Ugye egy itt megvolt, oké. Nem tudom, mit csináltam, de megcsinált. Mi? Event? Milyen event? Mi van? Nem figyeltem. Milyen event? Hogy lett... nem... mindegy. Valahol itt még lennie kéne ilyen dolgoknak. Nem? Mint az a... szálljál már le a fáról? Jó, tudom. Hát nem. Akkor nem tudom. Az öreg embert ki fogom nyírni. Szerintem tuti. Postásnak néz az egész Inazuma engem egyébként. Az egész hely, azt hiszi, hogy postás vagyok. Oké.
Azt hiszik, postás vagyok, akkor itt... tudom, miből gondolják ezt, hogy nekem van rá időm, ilyenekkel foglalkozzak. Ó, Istenem. Egy gyerek volt a háztetőn, meg kellett találni ezt is. Emetleg már mindent összeszedtem azon kívül, magam a kis csajjal beszéltem, ugye itt ezeket is ugye kinyifantottam. És... vagy még nem. Megdobált egy kővel! Oké. Okay. Azt a papát ki fogom nyírni. Adta megyek azt dér! Elégedett vagy, papó? Küldetésedet csinálom, vagy 20 perce. Mit adjak neki? Korbácsot! Kapsz egy ilyen cetlit. Tessék. Az nem jó neked? Az most jó? Pedig korbácsot akartam neki adni. Egy cetli. Tehát egy másik fajta cetli kellett. Mindegy. Papinyó, ne csináld ezt velem. Meg a nap is lemegy már, mert veled foglalkozok. Na. Nem érdekel, majd elolvasom. Elalszom. Papi! Hogy tudnak ezek együtt beszélni? Egyáltalán. Odaadja, jó van, kösz, cső! Érted? Ez meg van oldva. Ez most szivat. Ja. Magatom még egyszer végig, ezért csak a tojásokat akartam felszedni. Hát, azért azt kell mondanom, hogy a játék nagyon megszenvedett ezzel a 40 gemért. Tehát, hogy azt mondja, hogy igen, kell 40 gem ingyen? Hát, jó van, lesz-e neked 40 gem. Azt mondja, 40 gem kell? Ha! Na jó van akkor. De nem áll le onnan. Ó, igen! Na szóval. Ez alatt van a kulcs. Yay! Végre! 800 év után! Igen!
Ó, oh, wow. Basszus, te lehet esetleg lemenni? Mi? És akkor tud lemegyek, és akkor ott lesznek a gizék is, a bigyók. De jó, világító cuccok. Aha. Aha. Ó, oh, wow. Úristen, ez de jó. Ó, oh, hello. Itt a kis barátom. Szia. Oké. Okay. Oda is be akarok menni. Itt nem kell be zizgálni. Várjatok. Ja, hogy aha! Ezekben vannak cuccok. Oké. Okay. Potato! Ó. Oh. Úristen, mennyi hely izé fele lehet menni? Hát nem hiszem el. Ja? Basszus. Vagyis, dehogy is. A csodibudiba. Oké. Okay. Ott egy izé. Szapate. Ó. Ha. Ez milyen szép. Újfajta növény. Mi van ilyenkor? Vagy mit csináltam? Ja? Oké. Akkor egy. Gondolom, ennek le kellene kettőnek, igen. Három. Négy. És az ott az ötös. Ha jól értelmeztem. Négy. Öt. Vagy nem jól? Na várj, itt vagyunk itt így. Ez az egyes. Az a kettes. Arra az ott a hármas. Ez itt a négyes. Jól értelmeztem! Barbados, guide us.
Tök jól értelmeztem. Wow! Miért nincsen hangjuk amúgy? Fura. Ez lehet, hogy egy ilyen bug. Nincs hang. Ha mindegy, úgyis túl sokat pofáznak, úgyhogy lényegtelen. Igazából ebből a szempontból. Oké. Okay. Okay. Valahol itt kéne... Aha! Ah, nem értem el. Nem baj, mert ide felmászok. Na hát, hogy mégis meglett a titok nyitja. Már csak egy van. Hátra. És valahonnan nem láttam én ezt a helyet. Aha. Dehogy nem. És itt lehet majd kimenni. Na. Mielőtt még persze kimennék. Ugye ott voltam. Nem tudok visszamenni. Nem már. De még van valahol egy ilyen... Hol? Nem itt. Aha, jó, hogy ide értem vissza. Király? Jaj, nem akartam leesni. Ja, de várj, erre nem is voltam. Oh, hello! Ja, itt van. Ez az! Yes! Yay! Na, másszál! Ja, az csak én izé. Aha. Aha. És mivel végeztem a kis izével, ezért... Ki is lehet jönni. Jaj, de jó! De jó! Ez tetszett. Közt le is szedem. Ja, meg ezt is, mert megtörtént a titok nyitja. Úgyhogy... ide jövök. Úgyhogy ide jövök. Na! Folytassuk tovább. Mi volt ez? Az micsoda villámok! Itt már? Hagyja már békén. Merre kell menni? Pillanat. Mi? Mi van? Nem lett még kész a küldi. Micsoda? Hát de hát... De... Becsapott a villám.
Mi? Hát ez nem ér. De megcsi... Az mi is oda? Itt nem is esik. Hol van az ajzé? De hát... Hol az a kút? Itt volt. Aha. Hát de itt vagyok. Gondol Village. És nem is írja, hogy hova kéne menni. Ajaj. Hajajaj. Na. Le kellett izélni, vagy jót írtam be? Nem azt, ezt akarom. De... Igen, megyek ugye a village-be, és akkor bigyuszkáljam ki azt a shrine-t, ugye ezt. De hát már kibigyuszkáltam. Egyébként. Most nem értem, hogy mire gondol, mert hogy én ezt kitisztítottam. Mert ezt kéne csinálni. Ah. Ha, felfelé is tudnék, jó. Jó. Valamit akkor mi nem csináltam meg. Tehát... valami még itt hiányzik. Ugye itt meg volt cucc. Ugye itt tudok ugye kimenni, de nem megyünk ki, mert ott még amit lehet, hogy ott lent még csinálni kell valamit. Úgyhogy... ahhoz, hogy el tudjak menni. Meg ugye itt is voltam. Itt szedtem össze azt a másik izét. Úgyhogy... Uh-huh. Hát... nem. Jaj, nem akartam ezt beszélni. Azt mondja, hogy a kővel lehet. Szerintem itt más nem lehet csinálni. Nagyon érdekes. In adventuring, as in business, you always have to seize the opportunity while it's there. Ez egy jó kérdés. Most azért megkukkoljuk itt a dolgokat. Ott jöttem be. De itt ki kell menni, mert... Nem, ez a szentély. Az jönni kell? Nem. Akkor én néztem félre. Mert...
Ezek szerint nincs itt már. Ez az észak-keletre. Honnan dől még az észak-kelet? Ilyet tudok csinálni. Jó, mindegy, a faluba kell mennem. És észak-keletre valami szentély. Észak-kelet. Ha milyen észak-kelet? Jó van. Emellett náluk a falunál, azt mondja, hogy... Oda föl. Mert másképp nem tudom, más nem tudok elképzelni ezen kívül. Az a szentély. Mi más szentély van még? Meg ez pont itt van. Ez ma megint jó. Na itt vagyok, sorry, csak meg kellett néznem, hogy hova kell mennem, mert ez nem. Mert nekem nem mutatja, sajnos, pedig ide kéne mennem. Ide. Érzitek? Úgyhogy, jó, sajnálom, hogy ennyi időt elbasztam vele, de hát... Jó, jó dolog, csak... Szóltak volna mondjuk hamarabb is. Mondjuk ugye másoknak a izében mutatja, hogy hova kell menni, nekem nem. Mert miért is mutatná? Mert ugye az ott van a szentély fönt. Szóval így azt gondolná az ember, hogy ha már... Na. Ha már van segéd, hogy hova menjen az ember, akkor... Nekem is fogja, de nem. Na, most már mutatja. Nagyon jó. Oké. Okay. Ó, itt van egy ilyen. Ó. Ó, hello. Hát ez nem adja könnyen ezt a... Ezt a cuccot. Bocsánat. Ah! Bocsánat. Az kell. Hello? Azt hiszem, hogy nem tudok robbangatni. Oké. Ott. Vagy mi? Vagy ott vagy mi? Na mindegy. Én ezt már meguntam. Majd megcsinálom ki... Később. Most pont rajta vagyok a csillagon. Most vagy alattam van. Nem. Azt hittem. Vagy éppen pont fölöttem valahol. De mivel pont itt vagyok, ezért fura.
Ajaj. Azt hittem már a izé. Tévedtem. Bár úgyis fel akartam mászni, de ugyebár? Csillanként jelölem itt ezt a helyet. Na jó, hány csillag van már? Jó messze van a teteje. Tudod, hogy itt kell, ide feljönni? Jó, egy picit megállunk, hogy tudja tölteni a manát. Manát? Staminát. Oké. Okay. Jézusom, mennyi van. Ezt nem bírom idegekkel. Szélén kéne menni. Még egy kicsit bírt ki aranyom, mert most messze van a... Hova menni kell. Oh. Oké. Okay. Oda kéne menni. Hellóka! Mizu itt? Oké, okay, ott van valami. Egy fa? Úristen, már hol vagyok? A Hobbitba érzem magam. Ah! Megijedtem! Bele akartam gyilkolni szegényt. Micsoda az az izé? Valami szarvantyú bogár. Hogy mászott föl ide ez a róka? Ott egy madár! Elrepült. Madár! Hello! Oké. Okay. Hellóka, hellóka. Goodbye. Tudtam. Fú, mekkora utálatos mocsadék ez. Csak is elektromossággal lehet szétszedni. Nagyon jó. Jó, hát valahol oda föl kell majd mennem. Micsoda? Ilyen fát szereztem. Jaj, de jó. Tudtam. Ha! Na szóval.
nem akartam veled beszélgetni. Na! Sárkány fa. Izé. Oh. Yeah. Ho? Oho! Jawohl! Jawohl! Ah! Ez olyan az, mint amikor kinyílt a terület, amikor lehetett menni a nagy hegyhez. Itt is lehet ilyen cuccokat használni. Király! Jó, jó, jó! Hogyne, hogyne, na ne! Első szint kész. Ho-ho-ho! Úristen, hány szintje van? Úristen! Jó van. Lesz mivel mit csinálni. Jó van, semmi baj, nem fogok sírni, nem sírunk, nem sírunk. Na. Szóval. Kamész a tó, ide megyünk. Áj! Ugorj, ne már! Végre. Onnan jöttünk lentről. Vagy oda kell menni? Nem. Arra kell menni. Oda né! Ó! Masszivatsz. Nem tudok oda húfni. Össze kell szedni ezeket a csillagokat. Tehát... Vannak itt ilyen dolgok. Hello? Ja, hogy összeszedtem ezt az izét? Mhm. Ah, mindegy. Ott van egy. Lebegnek itt dolgok. Mik mennek itt fölöttem? Ja, várjál. Várjál, fel sem szedtem azt a levegőbigyó, hogy mi? Yes! Na, Ajaka rezidencia. Végül is eljutottunk ide 2-3 órával később. Azért remélem, hogy azért nem volt unalmas. Yay! Okay. Tudom, sokat beszélnek a karakterek, de hát na. I'm loving it. Ami? Kamisztatójak. Nem érdekel engem.
Most másik küldetés kell ez. Na! Kecsingel, kop kop! Kop kop! Kop kop! Ja. Where the big shots of Inazuma live, huh? Welcome at last to the Kamisato residence. Is this the Shirasaga? Kamisato Yaka. Behind the screen? Yes. As the daughter of the Yashiro Commission, consider it a time-honored tradition. Makes sense. She's a super important person. Please forgive my lack of courtesy for receiving you in this fashion. I have awaited your arrival with great anticipation. Present in Inazuma, in the name of the Vision Hunt Decree, though the Yashiro Commission serves the Shogun, it is the people with whom we share close. A commission's power. Yo. Lend us your power, and we can. Oh. See, milady, it's just like a. No, please, wait, please don't go. I will introduce you to the Raiden Shogun. On what? What are your wishes? They pertain to three whose visions were taken from them. A warrior who guards a village, a for- Correct. Please. I'm sure you'll do. Értem. Hát ennek nem volt olyan nagy vasizdasz. Hon vagy? Az előbbit beszélgettünk. Na, pedig kifosztom a házad. Ilyen a házad? Ha nincs is bútor. Csak szőnyeg. Hát. Elég szegényes. Na mindegy, jó van akkor. Jól van, de még nem láttuk velem, hogy szembe jöjjön velem. Miért is láttuk volna? Vaj. Aha. Sejtettem. A játéknak szokása csinálni ilyeneket. Hello. Hová tűnt ez a kis zenélő? Mókus. What? Szórakozik velem? Ott van egy izlet. Tudod, hogy követni kell, de hogy miért? Vagy mint hogy hol van, azt már most már nem tudom. Mindegy. Jó sok mindent ugye fel kell fedezni, ez nagyon nagy patch, úgyhogy ami érkezett, szóval 2.0 az egy új terület, minden új. Szóval nagyon új minden. Növénykéket. Hát ezt így elrontották. Máskor, ha engem akarnak megtámadni, akkor előbb gondolkozzanak. Ha nem. Ja, na még egy. Na gyere! Na gyere, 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 gyere le! Tűzi játék! Ja, én is tudok, figyelj, robban! Na ugye. Melyik volt a jobb a robbanás?
vagy a kis petárbáid. De nem ezt akartam. Na szóval. Jaj, jaj. Oké. Beszedtük. Hova kellene menni? Aha! Megoldjuk, hát oda teleportálunk. Már nagyon jók vagyunk benne. Jaj. Bejátszás kezdődik. Precisely. It's much too sudden. We've had no time to prepare. The children are desperate for you to take them out to play. Please, we urge you to reconsider. That must be the guy Ayaka told us about. Let's go over and see. You must old Teijima keeping out the treasure, but now we will gladly. Oh, okay. If you want my opinion, it's clear that Teijima had done nothing. I can't claim to fully understand it, but I could tell that he'd lost something very important to him. He went off on a walk, truth be told. We aren't sure whether trying to keep him here is the right thing to do. But equally, it doesn't feel right to let him leave when he's... Seems like he's a well-respected guy around here. Na, ide figyeljét te! So what's made you wanna up... Me? It's not a question of what true, but that and what made me want to come here 30 years ago. I don't have answers to those questions because I can't remember anymore. In the past, I knew I wanted to stay here. Okay, well, in that but if you can't remember anything, oh, maybe if you just try a little... kis pozitív, tudod, nem bízél mindent, ez rendben van. És még a másik területet fel sem fedeztük. Nagyon durva. Ó, ezt a village-et kezdem kicsit... nem szeretni. Így most akkor... I went to pray at the shrine again today. Now that's the kind of info we're looking for. Time... Okay. So this is the... interesting. But anyway... Nagyon szeretik ezt a várost, ezt a kis falut. Na, most meg kell találni ezeket a bigyókákat. Na most érzem, nem lesz egyszerű. Vagy én nem látom, vagy tényleg vak vagyok.
Én mindig vak vagyok, tehát ez nem probléma, csak hogy annyiban igen, hogy nem segít hozzá a... Pedig kicsi hely. Ha. Na jó. Szerintem itt elengedem. Már megvan a 3 óra. Úgyhogy húzzuk ki ajakát. Úgyhogy. Utána majd, ha van igény, folytatjuk a játékot. Tehát. Kérlek, édes Istenem, add meg nekem ajakát, mert tudom, hogy te szeretsz, és én is szeretlek téged. Úgyhogy kérlek, és sok-sok, adj sok-sok ninguangot, meg minden jóságot. Légy cike, közike! Kék. Nem. Egy új könyv, oké. Okay. Nem. Kék. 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 Legyen egy lila! Nem. Jó, akkor... Csongyun! Ninguang és Shanfeinek jobban örültem volna, de köszönöm szépen! Puff! És most lesz egy nem. Egy kék. Kék. Na. Lila. Yes. Oké. Okay. Zsámfej. No. Oké. Kérlek, kérlek, kérlek! Kecsik? Kecsing? Why? Oké. Okay. Oh, no. Kecsing. Why you do this? No. Elfotózzuk. Oké, okay, nem hagyjuk abba. Oké. Okay. No. Oké, okay, erre gyűjtöttük. No problem. Oké. Okay. Kacsi. Wow. Ha-cha-cha-cha. Okay. No. Oh. Okay. Ah.
Ningguang, okay. Okay, yes. Yeah. Nem mondtam, hogy Catchingnek nem örülök, mert ide, mert azért nekem az egyik fő. Ningguang Yanfei, Ningguang Yanfei. No. Ningguang Yanfei, Ningguang Yanfei, Ningguang Yanfei. Chongyun. No. Please, Ningguang Yanfei. No. No. Okay. Ez a sok kék szart. Bocsánat, Ningua, nem. No. Okay. No. Ningguang Yanfei, Ningguang Yanfei, Ningguang Yanfei. Barbara. What? No. No. Ningguang Yanfei, Ayaka, please. Come on. Come on me. Kezdem unni ezt a sok kéket. Csak szólok. Ningguang Yanfei, Ningguang Yanfei, Ningguang Yanfei, Ningguang! Yes! Oh, yes! Yes, okay. Ningguang Yanfei, Ningguang Yanfei! Yanfei! Yeah, okay. Okay, okay. No. Ne, már. Unom. No. Come on. Na. Ningguang Yanfei, Ningguang Yanfei. Ayaka. Please. Come home! Ayaka! Nem, Ningguang Yanfei! Ez az! Oké, megnézzük Ningguangot egy pillanat. Ugye Yanfeinek is van Constellation-je. Egy. Úgyhogy neki még azért három azért odaférne. Kicélhatoztam! Yes! Igen! Ó, megletett egy kristály is, amikor ugye leteszi a falat. A jáde falat. Akkor...
ki tudom level up-olni 15-ig. Mert C6. Ebből egy szörnyeteget fogok csinálni. Egy gusztustalan szörnyeteget. Ja, igen. C6! Oké. Okay. C3. Oké. Okay. Folytassuk. Yanfei, Ayaka Yanfei, Ayaka Yanfei. Please! Ayaka Yanfei, Ayaka... Yanfei! Ningguang. Oké. Ez az! Igen! Jó! Oké! Okay. Nagyon sok ráment! Nagyon-nagyon sok! De erre gyűjtöttem! Nagyon sok ideje! És még mindig van 23 ezer! Úgyhogy azt már nem fogom el, úgyhogy izélni, úgyhogy nem. Itt még megpróbálunk egy izét. Egy ilyen... lófittyet. Úgyhogy... Oh, wow. Oké. Mhm. Megpróbálok kiszedni azt is. Mindent. Imádom ezt a sok kék fegyvert, valahogy a kedvenceim. De tényleg. Ezeket, mintha be lehetne cserélni pénzre, de nem. Ah. No. Oké. Megpróbáltuk, de inkább van egyébként jó fegyverem neki, szóval... Még Yanfeit akarom. Yanfeit. Yanfei. No, Ningguang, what are you doing? Yanfei, come on. No. Yanfei, please come home. Pörgetünk egy párat. Ebből a bannerből biztos meg fogom szerezni. Tehát, hogy... ez már olyan biztos.
Yanfei, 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 ja, Chongyun. No. Na jó van. Oké. Okay. Jaj, mamma mia. Itt is pörgessünk valami jót, hát a kapunk. Olyan fél, kérlek. Kaya! Hello, Kaya! Oké. Okay. Igen. Ó! Oh. Jan fél? Kom. Na jó. No. Ja, Istenem, ne hagyj el, szerencse. Ne hagyj el. Please. Miért hagytál el? Nem szeretsz talán? Valami rosszat tettem? Nem tettem rosszat. Ne tedd ezt velem. Ó. Akkor valami sárgát adjál már. Vagy lilát. No, mert én gyűlölöm. Komolyan mondom, miért? Miért? Maradt még négy. Ah. Nem. Nem. Akkor már csak egy lilát adjál már. Csak egy lilát már. Egy kék. Na, jól van. Ezt is megérte, ja? Ja nem. Hát már régen pörgettem itt, úgy látszik, igen. Aha. Egy, kettő, három. És akkor... Egy, két, három, négy, öt, hat. 27. Na most, hát igen. Na jó, hát. Gyerekek! Hát meglett a jaka. Meglett a jaka. Yanfei Constellation. És még kell kettő. Ami biztos meg lesz, tehát hogy... Oh, hát... Ú, ez itt nagyon csúnya dolgokat fog csinálni. Már most gusztustalan... Már most gusztustalan dolgokat tud csinálni egyébként, de... Ugye azzal így... Fú... Na viszont... Nem sűrűn esett ki ezek szerint. Hát Chongyun az... Igen. Kamisato Ayaka. Hát rád vártam. Kamisato Ayaka. Rád vártam már egy csomó ideje. Úgyhogy... szedtem össze neked egy kis cuccot múltkor. Ha nem bánod. Teszek be egy-két cuccot. Ajakának. Még azért én nézegettem még, hogy mit lehetne, miket lehetne. Meg milyen, kinek a cuccát rakjam át, úgymond. De... Azt le kéne cserélni majd. Ez se rossz. Azt hiszem neki szereztem másikat. Majd úgyis felhúzzuk, nem kell aggódni. Aha, majd nézzük, van-e jobb. Crit damage-es. HP fúj, nem.
Cryo damage-es. Bocsánat, de ezt olyan szinten fogjuk cserélni, mint ahogy suhan a szél. Pszichical damage, nem rossz, nem rossz. Ez sem... cserélek. Igen. Mert azt hiszem nem sikerült túl sok jót szerezni. Crit rétes, az... Az jó lenne, csak ezek a fő... Nem a HP-t akarom növelni. Sajnos. Itt vannak itt ilyen rosszak is. Igen, igen. Ez se rossz. Crit damage-es. De ami most van, az... Várján... Ez se rossz. ATK. Crit damage. Jó. És ami most van, szintén... Crit rate alatta. Akkor ez marad. És akkor valamit cserélni kéne. Méghozzá ezt. Fogjuk cserélni. Mondjuk... Ezt miért nem húztam föl? Ez egész jónak tűnik. Aha. Nem. Várj egy kicsit. Csak nagyon kaksit adjunk neki. Vissza. Kajodemics és ATK. Habár ez nem lenne rossz, mert az Elemental Burst-öt csapkolódik, és azzal Kajodemics-es. Nagyon jó. Nagyon jó. Mit kéne felhúzni? 20-as, 20-as. Csak ezt a kettőt? Ó, hát szuper. Akkor húzzuk föl. Level up. Remélem, hogy crit rate vagy crit damage-re fog menni. Ez a random, amit most ad. Crit rate, nagyon helyes. Pont így gondoltam én is. Következő crit damage-re menjen plus. Hagy mód van rá. Plus, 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 anyád. Energy charge, ja, van akkor. Akkor nem menj arra, mire akarom. Rossz. Léci. Ami jó. HP. Persze, hogy azt töved, ami nem kell. Imádom ezt a játékot. Mondtam már? Amúgy, hogy szeretem ezt a játékot? Ja? Vagy nem? Recharge. Miért büntetsz? Miért büntetsz? Mit tettem? De most komolyan. Nyom már a végére egy crit damage-et, légy szíves, vagy egy crit rate-et. Hát megőrítesz. Köszönöm! Ezt olyan nehéz volt! Na!
Ez nem olyan kaksinyó. De nem is jó. Nem a legjobb. Az a baj, hogy ez jó. Ezt semmiképp nem cserélném le. Feje se rossz, csak mondjuk mellett volna egy csomó, nem a HP-ra, mert látszik a HP növelődött a crit rate-re. Na mindegy, most már így marad. Mi az, ami gyenge? Ez nem olyan rossz. Ezt meg kell vallanom. Ez a legjobb nyilván, ami kecsingen van. 10%-okkal, ugyebár. A crit damage-en. De ez majdnem. Majdnem egyforma. Csak annyi, hogy ebből hiányzik az ATK. Oké. Okay. Állj. Ez nem is rossz. Ez crit damage 14%. Jó, a crit rate az gyenge. Az... na várj, ezt húzzuk fel. Crit rate-re még rámehet. Igen! Úristen, igen! Honban? Ez 7,8, 14%-os, az enyém 6,6 és 11. És sok, és jobb, és mert ATK-val mellette instant csere. Ezt még bárki megkaphatja, aki ilyen erős karaktert még tudok vele húzni. Nagyon jó. Állj, de jó! Nagyon jó. Oké, ez a kettő így maradhat. Ez viszont szintén nagyon crit damage 19,4%, és crit rate 3,5, de cryo damage-e, hogy az 46,6, szóval extrém erős, nem cseréljük le. Tehát, vagy a fejest kéne, nem, a fejes az egész jó. Ebből kéne még szerezni. El kéne menni a ajakának lévős instába. Ez jó. És ott kéne szerezni ilyeneket. Nézzétek meg, vannak olyanok esnek, hogy ilyen Elemental Master, ami tök jó lenne, meg crit damage-es, meg ilyenek, meg ATK crit rate egyből, és ezek lilák. Mit kezdjek egy lila izével? Meg annyira jó, értitek, csak... mindegy. Honnan. Meg felhúzzuk. De... Clear-le crit rate legyen... Crit rate legyen már! Please! Randomla! Most legyen crit rate, légy szíves! Legyen már crit rate! Köszönöm! Szeretlek játék, szeretlek! Puszi! Puszi, 16-os színnél, na? Mindjárt. Létszik crit rate, pusz. ATK nagyon jó, az is jöhet. ATK crit rate jöhet. Puszi, imádlak, puszi. Imádlak, nagyon csókollak téged, nagyon szeretlek, yes. Ennél majd szerzünk jobbat is, de most ezt nagyon megteszi. Annyi, hogy még a fegyvert kéne felhúzni. Nincs több izém. Na jó, van, akkor bedörünk ilyen, amilyen felesleges. Cuccokat. Nem. Ez jó. Ja, ennyi kellett? Jó. Létszi crit rate-re? Létszi, vagy ATK-ra? ATK-ra! Meg... Pussi-pussz. Imádlak, oké. Na! Ja, nincs is fegyver a kezébe.
Na miért ilyen gyenge? Még ez se erős, csak fel kéne húzni. Ja. Ja. Nem tudom felhúzni. Jó van. Ja meg hát persze, hát még csak egyes szintű. Jaj, Miharu. Jaj, mit csináltam? Nem így akartam. Okay. Aha, gondoltam, hogy ezeket kell gyűjteni. Meg ezeket! Oké. Okay. És ugye már is nőtt az izéje. Kaptam egy ilyen izét. Kapok majd ilyen szinteken ilyen izéket hozzá. Na, az kire? Ja, ugye mi kellenek hozzá? Ja, várjál. Ezt az honnan? Ja, abból az új izéből kell kiütnöm. Ha! Fú, de sokat. Úristen, de sokat kell. Jó, hát ez van egy csomó, mert szereztem. Jó van. Ott 75. Oké. Okay. Nem tudom maxra felhúzni, mert nincsen hozzá cuccom. Még hozzá ez kell. Meg olyan lófitty. Na de nézzük, miket tud azért. De nem, nem így. Nem így gondoltam. Achievement, oppá. Egy ötöt kaptam, jó, hát visszakaptam. Mennyi? Oh, régen nem volt ilyen kevés. Jó van. Kettes, yes. Jó. Akkor. Jakahun vagy. 40 szint. Itt vagy. A pleasure to be working with you. Milyen kis pici. Mindenki pici ebben az izében, a bizében. Oh, hello! Hát, szia! És ez így fut, vágod? Hum vagytok, gyertek ide! Kitoljek meg! Tiszta jég lett a víz! Ahhoz képest, hogy mi csak 40-es szintű! Jó, hát... Majd, hogyha 90-es lesz. Jó, de csúnya lesz, ha 90-es lesz. Mert... jelenleg ugye nincsen sok damage-e, ugye a 833. Azért itt 2400 van, ugye? De a fegyvere sincs felhúzva, hát az is 20-as. Neki meg ugye 90-es egyrészt, és a fegyvere is 90-es. Míg Ajakának szerencsétlennek csak 20-as a fegyvere, vagy... izé, nem 90-es. Na, de 90-es itt van. Még neki csak 20-as. Na mindegy. De már is az artefaktok már nagyon jól állunk, szóval fel van húzva. Konstellációja nincsen, nem húztam ki többször. És persze a talenteket, mert azért a talenteket ne felejtsük el, nekem ugye ki van tízeselve, ugye? Azért. És ugye az kettes nekem. Jó, de már is 161% crit damage-e van, és crit rate-je 45%, tehát, hogyha felhúzom hozzá
a fegyvert, ezt, tehát a 41%-ot, akkor még rámegy, azt mondja, még 17, ugye 41% volt? 46, majdnem. Tehát azért, az is azért feljebb megy. És majd még szedett neki cuccokat, persze. Természetesen. Abár egyébként ez a crit damage-es cuccot nem lehet volna rossz megszerezni. Tehát már crit damage-ben jobb, amit erős, tehát magasabb a crit damage van, mint catchingnek, viszont ugye crit rate-je kell erősíteni, mert azért az úgy. Na. Illetve azért itt van egy kis pszichikád, ami is 25%, de az nem olyan vészes. Ugye az ATK-val nagyon meg van csapva. Tehát neki is majd, hogyha az ATK-val megcsapjuk egy kicsikét, ugyebár, akkor... akkor na. Hát igen. De jó! De jó, hogy itt vagy! Ja, hát neki ugye cserélve lettek cuccok. Fejes az nem. Töröpepe, crit damage. Ez jó. Oké. Okay. Szóval, igen. Tehát azért nagyon sokat fog belecsapni egyébként, ugye még ATK-ja ugye pluszba lesz, mert a fegyver ugye még ugye csak 109, ugye még 400-at azért még rá fog csapni. Úgyhogy, illetve ahogy nő egyébként a maga, ugye szintügyileg ez is rá fog, ugye, amint hogy még 400-at, akkor meg ugye ahogy növekszik a szintje, ő is ugye erősödik a szinttel együtt. As a jeweler cherishes their gems. Igen. Ja, és nem ártana egyébként majd. A blade embraces its duty. Nem beszélj már ennyit. Szóval majd kitálentelni természetesen meg. Hát ugye lesz még mit csinálni, lesz még mit csinálni. Úgyhogy hú, örülök. Most örül a kis szívem. Egy év. Nem is volt ez rossz. Hát még gyengusz. Hát mert 88-as ellen küzd. Azért. A 40-es, a fél szintje van meg. Az azért így se rossz szerintem. Az a legjobb egyébként, hogy... Összeteszem Barbarával. Ez egész jó. Ez a futás, ez nekem, az olyan, mint ugye van egy másik karakter, nem tudom kinek van meg, nekem nincsen még szerencsére, sanátomra, bocsánat, nincsen meg Mona, de... Ezt most kipróbáljuk. Aha. És ugye Mona is lazán átfut a vizen. Egy küldetés. Hello! Mezu! Na! Fiúk, lányok! Én nagyon szépen... Na. Köszönöm egyébként, hogy... hogy itt voltatok. És... hogy megnéztétek ezt a jó hosszú részt a játékról. Én tudom, hogy nincsen stream, de nagyjából ezzel így megpróbálok titeket kompenzálni. És remélem, hogy
nagyjából idézésen sikerül. De úgyhogy most már azért lassan idő van. Az elég jó korán kezdtem. 10 órakor kezdtem. Kicsit utána ezt a videót, úgyhogy már lassan. Lassan. Azért most már délután 3 lesz. Úgyhogy tényleg minden nagyon szépen köszönök. Én nagyon örülök, hogyha megnéztétek és hogy tetszett. Igazából találkozunk legközelebb is, úgyhogy remélem, hogy jók lesztek. Legalábbis fogjuk rá. A lent a leírásban van egy kis egy link, hogyha szeretnék csatlakozni hozzánk a Discordra, ott tudtok egyébként beszélgetni, illetve szintén barátokat szerezni, vagy játékhoz pajtásokat, úgyhogy azt nyugodtan, bátran ajánlom. Továbbá, ha még csak most találtál rá erre a videóra, és mondjuk szeretném még hasonlókat látni, akkor nyugodtan böngész a csatornám, van egy jó pár videó. Illetve ha még nem vagy feliratkozva és tetszik, amit csinálok, akkor kérlek iratkozz fel, illetve aki már fel van, de aki csak most fog, annak ugye érdemes megnyomni a kis csengő gombot, mert a csengő fog csak értesítést küldeni arról, hogyha YouTube-ra bármit feltöltök, illetve a Discord szerveren az viszont a Discord maga jelezni fog, hogy kb. Nem is tudom, egy pár másodperccel vagy akár percekkel is hamarabb, hogyha YouTube-ra feltöltök, a YouTube az szereti nem mindig jelezni. Mindegy, üsse kavics. A kis csengő egyébként viszont érdemes bejelölni azt, hogy esetleg minden fajta videó érdekel, nem csak mondjuk egy típusú, mert akkor igazából nem maradtok le semmiről. Úgyhogy találkozunk legközelebb is, úgyhogy jók legyetek. Sziasztok!